I would like to talk to you today on the subject momentum breaker versus momentum Ma a lendület megteremtéséről és megtöréséről szeretnék beszélni önöknek. I did a lesson about 4 years ago entitled Hogy 4 éve volt egy előadásom, amelynek az volt a címe, a lendület a vezető legjobb barátja. Let me just talk to you about that for a moment. Hadd magyarázzam el. You and I never have it so good as we have it when momentum is on our side. Sosem megy semmi olyan jól, mint amikor a lendület a mi oldalunkon áll. A vezetőnek nem lehet jobb barátja. Sőt, ha nem vagyunk lendületben, akkor a legnagyobb ellenségünké válik. Egy 80 km/s sebességgel haladó vonat keresztül tud menni egy 1,5 méter széles betonfalon. Keresztül tud menni rajta anélkül, hogy megállna. Ugyanaz a vonat, ha álló helyzetben elé teszünk egy 5 centis kődarabot, el sem tud indulni. Egy 5 centis kődarab megakadályozhatja, hogy elinduljon. Egy 1,5 méter széles megerősített betonfal nem tudja megállítani a mozgást. Ezért mondom mindig a vezetőknek, hogy sosem a probléma nagysága számít. Ha megállít valami és nincs további lendületünk, az már nagy gondot fog okozni, értik? Ha egyszer megállunk, csak egy kis akadály kell, és nem tudunk tovább menni. De ha már elindultunk, és úgy kerülünk szembe egy problémával, akkor már a miénk az, amit én úgy nevezek a nagy L, a lendület. Ha már miénk a nagy L, és 80-nal száguldunk, átmegyünk egy 1,5 méteres falon, észre sem vesszük. Csak ránézzük a szomszédunkra, és azt kérdezik, te éreztél valamit? Ezért sosem a probléma jelenti a problémát. A problémával az a probléma, hogy azt hisszük, a probléma, és arra koncentrálunk, pedig sosem a probléma, hanem a lendület hiánya. Ezért, tehát amit vezetőként meg kell értenünk, az, hogy felelősségünk, hogy megértsük a lendület fontosságát, és lökést adjunk a szervezetnek, ahol dolgozunk. A legtöbb szervezetben az első számú probléma az alacsony munkaerkölcs. Az alacsony munkaerkölcs tünet, de nem probléma. Ha a morális problémával találkozunk, nézzük meg, mi okozza. Nézzünk mögéje. Ha alacsony a munkaerkölcs a cégnél, ha nincs meg a lendület, annak oka lehet például egy személy. Nem igaz önöknél is, hogy vannak úgynevezett lendület megtörők, nem így van? És nem igaz az is, hogy vannak a cégnél lendület teremtők is? Például az értekezlet leül egy kicsit, és akkor valaki mond valamit, és rögtön felé lékül. Ilyen az egész. 3 féle ember van. Ez a kedvencem. Lendületteremtők, lendület megtörők és lendület kihasználók. Jó érzés, amikor az embernek eszébe jut valami. 83-ban történt meg velem. Nagyon jó volt. Tehát ha a lendület teremtőknek kell vezetőknek lenni. A lendület kihasználók csak az átlagos munkatársak. Ha van egy 20 tagú csoportunk, belőlük 14-en lendület kihasználók. Azt akarom ezzel mondani, hogy akkor haladnak, ha a lendület is megvan már. Nem indítják el a vonatot, nem is állítják meg, hanem utaznak rajta. Meg kell mutatni nekik, hol a vonat, föl kell tenni őket, és ők utaznak. Mint vezetőknek, önöknek kell ezt tennie. Azért tartom ezt az előadást, hogy megértsék, milyen a lendület megtörő, és rájöjjenek, hogyan lehet rendbe hozni. Mert a vezetőnek mindig fel kell készülnie arra, hogy lesznek olyanok, akik meg akarják törni a lendületet. Ne felejtsék el, a mozgás súrlódást okoz. Így, ha egy szervezet mozgásba lendül, mindig akadnak olyanok, akik ki akarnak szállni és meg akarják állítani. Mondok egy tökéletes példát arra, hogyan lehet valaki lendületteremtő és megtörő egy személyben, csak időkérdése. És Dennis Rodman a Chicago Bullsnál lendület megtörő lesz. Tökéletes példa. Phil Jackson tudja, mert nagyon jó vezető, nem olyan, aki beskatujázza az embereket. Mindenki tudja, hogy Dennis Rodman lendület megtörő, csak a lehetőségre vár. Már akkor tudtam, amikor az a bizonyos eset történt 8 hónapja.
Ezért beszélt vele Michael Jordan és Scottie Pippen 4 szem közt. Hogy tudtára adják még egy ilyen, és kirúgatják a csapatból. Azt szeretném ezzel mondani, hogy önöknél is előfordulnak Dennis Rodmanek. Ugyanakkor azt lehet mondani, hogy Dennis Rodman segített megszerezni a bajnoki címet. Tehát azok, akik a legtöbbet tudnak segíteni, a legtöbbet is tudnak ártani néha. Vagy lehet az egy esemény, amely lendületbe hoz. Vagy lehet egy esemény, amely megtörik. Biztos voltak már olyan értekezleten, amiről azt kívánták, bár meg se tartották volna. Kezdjük előről az egészet, és vagy lehet az egy kérdés. Csomó lendület megtörés oka egyetlen kérdés. Vagy lehet egy vezető is. És itt válik az egész szomorúvá, legalábbis számomra. Azért tartom az előadást, mert önök vezetők, és nagyon sok lendület megtörő vezetővel találkoztam. Más szóval ők rontják el az egészet. Tulajdonképpen őket szeretném eltávolítani a vezetésből, hogy tovább haladhassunk. 2 héttel ezelőtt Indianapolisban láttam ilyet. Nem mondom meg a címét, egy konferencián voltam, ahol nem én adtam elő, csak mint hallgató vettem részt. Rengeteg lendülettel indult az egész, és a konferencia elnökének a program szerint egyszer fel kellett kérnie néhány külső előadót. Ez a vezető szó szerint megölte a lendületet, amikor felkérte az előadókat, hogy olyan dolgokról beszéljenek, amit senkit sem érdekel. Másnap megpróbáltak újra felvenni az ütemet, de egyáltalán nem sikerült. Én pedig arra gondoltam, hogy tökéletes példáját láttam annak, hogy a vezetők néha saját maguk legnagyobb ellenségei. Előadásom célja, hogy felelőssé tegyem a vezetőt azért, hogy elindítsa a labdát, és hogy gondoskodjon arról, hogy az tovább is dúluljon. A mai előadáson remélhetőleg segíteni tudok abban, hogy megértsék, mi a lendület, mi segíti elő, és mi töri meg, hogy mindezzel tisztában legyen. Ahogy arról már egyszer beszéltem, az emberek akkor veszik észre, hogy elment az orruk előtt a lehetőség, amikor már csak a távolból látják. Ha a lehetőségek elé mennénk, el is érnénk valamit. Tudják, miért nem tudják kihasználni a lehetőségeket? Mert nincs róluk kialakult képük. Mivel tehát nincs róla képünk, át kell élnünk, hogy elmegy mellettünk, és rájövünk, hogy milyen jó, nekünk is ki kellett volna használnunk. Ugyanez érvényes a lendületre is. A lendület is egy megfoghatatlan valami, nem lehet felsorolni, miből áll. Hadd mutassak be egy lendület megtörőt, aztán egy lendület teremtőt. A megtörő figyelemmegosztás. Teremtő, koncentráló képesség. Látják a különbséget a kettő között? Momentum, and beneath these breakers and makers, I'll always have a statement about developing and draining momentum. A lendület az egyértelmű és koncentrált elképzelés kinyilvánításával alakul ki. A lendületet a hiába való próbálkozás vagy a mindent akarás öli meg. Az ide vonatkozó klasszikus Charlie Brown történet. Charlie Brown célba lövést gyakorol az íjával a hátsó udvarban. A kerítés felé lövöldöz, és ahova betalál, oda rajzol egy célkört. Újra lő, eltalálja a kerítést, és egy másik célkört rajzol. Aztán jön Lucy. Ő aztán igazán egy lendület megtörő. Ránéz Charlie Brownra, és azt mondja, tele van a kerítés célponttal, nem így kell célba lövést gyakorolni, mire, Charlie? Tudom, de ha úgy csinálod, ahogy én, sose találsz mellé. Azt akarom mondani, hogy ha szétszórtak vagyunk, nem tudunk koncentrálni, garantálhatom, hogy mindig meg fogjuk törni a szervezet lelkesedését. Ha belekezdünk valamibe, mindig máshoz is kedvünk támad, és nem maradunk az elkezdett útvonalon, és minden egyes alkalommal megtörjük a lelkesedést, amikor jobbra-balra tekingetünk, ahelyett, hogy előre néznénk. Jó barátom, Wayne Smith, nagyon jó srác. Írt egy könyvet, amit a múlt héten olvastam. Nagyszerű könyv. Egy bekezdést kivettem belőle, figyeljenek nagyon, mert kitűnően elemzi a lelkesedést.
Minden nap látjuk őket munka közben a szomszédban, még a templomban is. Emberek, akik vonszolják magukat egy életen át, emberek, akik ledarálják az életüket, és olyan dolgokkal töltik az idejüket, amelyek nem jelentenek kihívást számukra. Megelégedni látszanak az életnek azzal az egyhangúságával, amely isteni léptékkel mérve túl kicsi. Lelkük azután vágyakozik, hogy Isten kialakítsa belső énjüket, és életüknek értelmet adjon. Az idők során az apátia és a negativizmus tovább nő. Frank Pritchett szavaival, nagyon jó megalapítás, hallgassák csak. Képtelenek bármilyen reményteljes kapcsolatot teremteni a zavart ma és a puszta holnap között, és így kétségek, cinizmus és kiábrándultság között vergődnek. Látják, állandóan megtörténik. Fel kell állítani a célt és azt mondani, ez az, ahova mi csoport el kell jutnunk. Abban a pillanatban, amikor megállapítottuk a célt, amely lendület teremtőnek tekinthető, 5 féle reakcióra számíthatunk, mint vezető. Frissítőnek nevezem az egyiket, bármilyen csoportról is legyen szó. A frissítők olyan emberek, akik abban a pillanatban, hogy elmondjuk nekik céljainkat, megkapaszkodnak bennük és befektetik erejüket. De nem is biztos, hogy ezek a frissítők emberek, lehet egy könyv vagy egy kazetta, amely hirtelen felfrissíti az elképzelésünket. A második típus a csoporton belül a finomító. A finomítók tovább csiszolják ötleteinket, egyértelművé teszik elképzeléseinket. Nagyon jó, ha egy csoportban vannak finomítók. Ők jobbá teszik az ötleteinket. 1996. júliusában lesz egy non-profit szervezet, az Equip 2 napos rendezvénye Orlandóban, ahol fontos álmokat és elképzeléseket fogok életre hívni. Megvalósítom majd azoknak az embereknek az álmait és elképzeléseit. Előhozom belőlük, amit fontosnak tartanak, és másfél nap alatt ki fogom velük alakítani a szervezet stratégiáját. A célom a következő. 8 ember lesz a teremben. Célom az, hogy mindegyikük találjon egy olyan nagy jelentőséggel bíró dolgot, amelyre még soha nem gondolt, és amit egyedül nem, de a többiekkel együtt el tud érni. Azok az emberek az alatt a másfél nap alatt szó szerint törpéből óriások lesznek. Félelmetes, ez félelmetes. És tudják, én mi leszek? Én leszek az elképzelések, álmok és ötletek finomításának katalizátora. Minden csoportban vannak finomítók és frissítők. A harmadik típus a visszatükrözők. Nem teremtenek energiát, és nem is merítenek az elképzeléseinkből. Őket nevezem tükörembereknek. Egyszerűen csak visszatükrözik, amit kaptak. Semmi baj velük. Ugyanazt az energiát adják vissza, amit átadunk nekik. A negyedik csoportot szűkítőnek nevezem. A saját kényelmi szintjükre szűkítik az elképzeléseinket. Céljuk az, hogy álmainkat összezsugorítsák, hogy a saját kényelmüknek megfeleljen. Their goal when you put out the dream is to make that dream a lot smaller so it fits their comfort zone. Remember this. Ne felejtsék el, hogy az önök célja, mint vezetőknek az, hogy sose éljenek más komfortzónájában. Céljuk az, hogy kimozdítsák őket onnan. Mert nagy dolgokat sosem lehet egy ember saját kényelmi szintjén elérni. Mindig vannak olyan eredmények, amelyek túlmutatnak azon. Tehát vannak a frissítők, a finomítók, a visszatükrözők, a szűkítők és az utolsó csoport a visszautasítók. Mindig lesznek olyanok, akik sose hisznek az álmaikban. Ők azok, akik kiürítik az álmaikat. Céljuk az, hogy minden egyes jó ötletünket elszívják, és közönséges ötletté zsugorítsák. Tisztában kell lenni azzal, hogy minden csoportban ott van ez a típus, de amíg nem engedjük őket belső élünkhöz, nem teszik tönkre az ötleteinket. El kell őket különíteni, de ez már egy másik történet. Tehát a lendület megtörő, figyelem megosztás. A lendület teremtő, koncentráló képesség. 2. A lendület megtörő. Mondok egy másik példát a lendület megtörőre. A múlt lendület megtörő. A jövő pedig lendület teremtő. Csak annyit kérdezek, hol élnek? A tegnapban? A holnapban? A lendületet a jobb jövő képe teremti meg, és a mi lehetett volna öli meg.
Jó barátom Jack Hayford írja a Ragadjuk meg a holnapot című könyvében. Beírtam a jegyzetbe. A múlt halott, és nem kaphatunk lendületet a jövő felé indulva, ha a múlt visszahúz. Leírtam néhány kedvenc gondolatomat, ami segít a jövőre való koncentrálásban. 1. Azzal mutatjuk fel lehetőségeinket, amire koncentrálunk. Ha a tegnapra koncentrálunk, figyeljenek! Az volt a legjobb napunk. Sose találkoztam még olyannal, aki a tegnapra koncentrált, és másnap jobb nap lett volna. Tehát ahova éppen koncentrálunk, az pontosan megmutatja, hol vannak a lehetőségeink. 2. A második gondolat, amit a jövővel kapcsolatban meg szeretnék osztani önökkel. A jövő a rohamosan közeledik. Ez olyan ijesztő számomra. Nagyon szeretem a Comic Dictionary definícióját a jövőről. Jövőnk minden nap rövidebb lesz, míg a múltunk egyre nő. Valaki azt mondta, hogy az a gond a jövővel, hogy egyre közelebb kerülünk hozzá. A harmadik tény a jövővel kapcsolatban: a figyelem megosztás eltünteti az energiát. Ha gyorsan el akarunk fáradni, osszuk meg a figyelmünket. Valaki azt mondta egyszer, hogy a legfárasztóbb dolog a világon, ha a tegnapot a hátunkon cipeljük. 4. Amíg nem hiszünk magunkban, a jövőnkben sem tudunk hinni. Sose találkoztam még olyannal, akinek nem volt önbizalma, és mégis bízott volna a jövőben. Az önmagunkba vetett hit visszatükröződik a jövőbe vetett hitünkben. 5. A vesztesek a múlt után áhítoznak, és ott is ragadnak. A győztesek tanulnak a múltból, és hagyják elmúlni. Alvin Dark, remember him? He used to coach, manager for the Kansas City Athletics a long time ago. Alvin Dark's way before your time. Most of you, 25 évvel ezelőtt a Kansas City Athletics edzője. Alvin Dark, manager. He made a great statement one time. He said, when he went out to take a pitcher out of the game, because amikor még hallgató voltam, egyszer azt mondta, hogy amikor lecserélt valakit, sosem lehozott egy játékost, hanem behozott egy másikat. Rengeteg filozófia alapul ebben a kijelentésben. Tulajdonképpen az egyik legfontosabb vezetője alapján fogalmazta meg. Ez pedig az, hogy nem haragudnunk kell arra, akit lecserélünk, hanem a következőnek adunk lehetőséget. Így, mint vezetőnek, mindig arra kell koncentrálnunk, mi fog történni, és nem arra, mi történik. Tehát, ha valakit elmozdítunk, nem kivesszük a helyéről, mert olyan rossz, hanem behozunk valakit, hogy jobb eredményt érjünk el. Ez egy más alapállás, ami segít magának az életnek a jobb megértésében. 6. Jobb a jövőt építeni, mint a múltat fényesíteni. In fact, this was so good, I don't want you to miss this. A lot of people spend all their time varnishing. Ez annyira jó, hogy nem is akarom kihagyni. Picking up old experiences, old relationships, old successes and old failures. Egy csomó ember azzal tölti az idejét, hogy a múltját fényesíti, régi élményeket gyűjt, régi kapcsolatokat ápol, régi sikerekre és kudarcokra emlékezik, és újra meg újra csiszolgatja őket. Ezért mondta Pál, hogy az egyetlen dolog, amit csinálok, hogy elfelejtem a múltamat és a jövő felé haladok. A múlt, akár sikeres, akár kudarccal teli, elmúlt. Akár mennyire is fényesítgetjük, nem tudjuk visszahozni, csak a jövő áll rendelkezésünkre, azok a határtalan lehetőségek, amelyekből új élményeket, új kapcsolatokat és új sikereket tudunk építeni. Nem szép? Jobb a jövőt építeni, mint a múltat fényesíteni. Az egész élet a múlt csiszolgatása. 7. A jövő az, amikor azt kívánjuk, bárcsak megtettük volna azt, amit most nem teszünk. Hadd magyarázzam ezt el. Szeretném illusztrálni. Én ezt mondom. Ismerek egy csomó embert, akinek álmai kívánságai vannak a jövőre nézve. Azt nem értik meg, hogy annak a bizonyossága, hogy meg is valósulnak álmaik, nem a jövőn múlik. A ma hozott döntéseink befolyásolják, milyen lesz a holnapunk.
ha egyáltalán biztosítani tudjuk a jövőnket. És ez egy elég felületes megfogalmazás, mert nem lehet a jövőt biztosítani, de ha egyáltalán biztosítani lehet valamit, úgy lehet, hogy ma helyesen cselekszünk. Például a legutóbbi kazettán, amikor a befolyásolásról beszéltem, és az új könyvemről esett szó, Jim megkérdezte, hogy csinálsz meg egy könyvet, ami csak egy év múlva fog megjelenni? Hát úgy, hogy elkezdem most. Nem tudok egy év alatt megírni egy könyvet, ha nem kezdem el ma. Ha valaki azt mondja, ezt és ezt fogom elérni, mindig megkérdezem, nem erről akarok beszélni, beszélhetünk a jelenről. Mit tesz ma, ami biztosítja, hogy holnap elérjük, amit szeretnénk? Látják, ez a különbség a valós álom és a vágyakkal teli gondolkodás között. Ha nem teszünk ma valamit, ami biztosítja a jövőnket, nem álmodunk, hanem vágyakról gondolkozunk. Sose fogjuk elérni. Értsük meg, mi kell ahhoz, hogy elérjük álmunkat. Nagyon egyszerű. Tegyük azt, amit holnap el akarunk érni. És ha jól csináljuk, el is érjük. Nagyon egyszerű. 3. A harmadik lendület megtörő az egyén. A lendület teremtő a csoport. Régóta tudom, hogy ha meg akarjuk törni a lendületet, egyedül könnyebb, de ha lendületbe akarunk hozni valamit, csináljuk mással. A lendületet az összetartás hozza létre, és a széthúzás öli meg. A vezető igazi mércéje nem az, hogy munkára fogja az embereket. A vezető igazi mércéje nem az, hogy kemény munkára fogja az embereket, hanem az, hogy közös kemény munkára fogja őket. Ez az alapja mindennek. A Biblia azt mondja, ha egy 1000 követ mozgat meg, 2 10 000. Csoportmunkával megsokszorozódik a teljesítmény. Az biztos, hogy ha valamit csoportosan csinálunk, az fogja megtörni a lendületet, aki egyedül kezd dolgozni. Saját magukért élnek. Megtörik a lendületet, ahelyett, hogy elindítanák. Hadd meséljek el egy nagyon jó példát a csoportmunkával kapcsolatban. Néhány héttel ezelőtt csütörtök este volt, és egy előadásra készültem. Úgy 9 óra körül eldöntöttem, hogy előadásom címe az lesz, Áttörés a szülői törődésben. Ez egy könyv körülbelül 2 hét múlva jelenik meg, a család áll a középpontjában. És 10 alapelv szerepel benne a gyerekekkel való törődésről. Szóval eldöntöttem, hogy ezt meg akarom csinálni. De este 9:30 körül nem volt meg otthon a kéziratom, így megpróbáltam felhívni Charlie-t, de nem volt otthon meg. Tudtam, hogy nála megvan. Úgyhogy felhívtam Lindát, a nővéremet, és azt mondtam neki. Linda, szükségem van az áttörés kéziratára. Ha el tudnál menni érte, és elhoznád nekem, elvinném magammal, és a gépen kidolgoznám az előadást. Beleegyezett, elment az irodába este 10 óra körül, hogy megtalálja a kéziratot, és ott találta Charlie-t. Elmondta neki, miért jött meg Charlie. Figyelj ide, Johnra nagy nyomás fog most nehezedni. Hadd vigyem el én a kéziratot, és hadd dolgozzam ki én neki az előadást. Legalább hadd dolgozzam rajta, amit tudok. Charlie este 11-től másnap reggel fél 6-ig dolgozott. Kidolgozta nekem a vázlatot, írt egy cédulát. John, lehet, hogy nem 100%-os, de talán megvan 80. Neked már csak a maradék 20%-ot kell megcsinálnod, hogy teljesítsék. Másnap reggel 6 körül keltem, hogy kiérjek a repülőtérre, és kidolgozzam a beszédemet. De az irodámban az asztalomon ott volt egy komplett előadás. 10-12 oldalnyi vázlat. Ott ültem, és potyogtak a könnyeim. Azon gondolkoztam, milyen csodálatos emberek vesznek körül. A jellemük, az elkötelezettségük, a szívük. Eszembe sem jutott, hogy megkérjem Charlie-t, hogy csinálja meg a beszédemet. Nem, hogy egy jó napot, egy jó hónapot szerzett nekem. Miért? Mert Charlie lendület teremtő.
Pontosan az lendületteremtő. Az az, amiről a csoportmunkával kapcsolatban beszélek. Muszáj, hogy ilyen emberek legyenek körül. De ehhez tudni kell valamit. Sose vesznek körül minket ilyen emberek, ha nem vagyunk önmagunk is ilyenek. Mindig meg kell haladnunk az emberek elvárásait. Ha csak megfelelünk az elvárásoknak, átlagosak vagyunk. Hogy meghaladjuk az elvárásokat, tovább kell mennünk, meg kell tennünk a második lépést is. Még egy idézet, és rátérek a következőre. A csoport általi elismertségünk részvételünktől függ. Részvételünk arányában ünneplünk. Akik többet dolgoznak, többet ünnepelhetnek, nem? Bill Russellnek van egy nagyon jó idézete. Bill Russell minden idők egyik legjobb kosarasa volt, ő mondta. Annak a legjobb mércéje, hogy milyen jól játszottam, az volt, hogy mennyivel jobb játékra tudtam rávenni a csapattársaimat. Bill Russell nem az egyéneket nézte, nem azt, ő mennyi pontot szerzett. Egyetlen őszinte kérdést tett fel magának. Jobbak-e a srácok, ha ott játszom velük, mint amikor nem? 4. A lendület megtörő. A momentum breaker, number 4, is a critical a attitude. kritikus hozzáállás. A momentum maker is a constructive a lendület teremtő a konstruktív hozzáállás. A lendület akkor alakul ki, ha az emberek hozzáállása segítőkész, és akkor hal meg, ha az emberek hozzáállása bántó. Chris Evert minden idők egyik legnagyobb teniszjátékosa mondta. Ami megkülönbözteti a jó játékost a rossztól, az, hogy milyen a mentális hozzáállása. Lehet, hogy csak 1-2 pontos különbséget jelent az egész meccsen, de az, hogy hogyan játszom azt a néhány kulcsfontosságú pontot, jelentheti a győzelmet vagy a vereséget. Ha erős a hozzáállásod, szinte mindent megtehetsz, amit akarsz. Beszéljünk erről egy kicsit. Vezetőként sok olyan emberrel találkoztam, akinek kritikus hozzáállása van. Néha azt kívánom, bárcsak lehetne kapni olyan konzerveket, amelyekben jó szavakat árulnak. Csak oda mennék az ilyen emberek közé, befújnám vele őket. Lehetne reklámozni is. Bum, már el is terültek. Hadd mondjak valamit. A legtöbbünknek szüksége van némi mentális puhaságra. Excuse me. All right, maybe 1 or 2. Okay. Well, you know what? Akkor van szükség némi mentális puhaságra, amikor megoldások nélkül osztjuk meg a problémáinkat. Nincs szüksége ilyen emberekre. Nem kell ahhoz 3 számjegyű IQ, hogy meglássuk a problémát. Akkor is szükség van a mentális puhaságra, amikor az emberek körülöttünk kisebbnek érzik magukat, ahelyett, hogy nagyobbnak éreznék magukat. Akkor is szükség van a mentális puhaságra, amikor a panaszkodás életmóddá válik. Akkor is, amikor valakinek veszítenie kell, hogy mi nyerhessünk. Akkor is, amikor keresgélnünk kell, ha jót akarunk mondani az emberekről. És akkor is szükség van a mentális puhaságra, ha mások inkább a fogorvoshoz mennek, mint hozzánk. Just a thought. Momentum breaker number 5. Are you ready? Here we go. Momentum breaker number 5. Az 5. lendület megtörő a hagyomány. And momentum maker is creativity. A lendület teremtő a kreativitás. Momentum is developed. A lendület akkor jön létre, ha a kreativitás magasabb szinten szerepel a szervezet rangsorában, és akkor hal meg, ha a hagyomány kerül magasra a szervezet rangsorában. Biztosan emlékeznek de Gaulle tábornokra, aki sokáig vezette Franciaországot. Volt egy elképzelése arról, miért szerepelt olyan gyászosan Franciaország a második világháborúban. Azt mondta, a tábornokok a tegnap stratégiájával kötöttek házasságot. Hagyomány. Igaz történet. Igaz. A brit polgári védelem 1803-ban megkért valakit, hogy álljon ki Dover sziklájára egy ládcsővel, és szólaltassa meg a harangot, ha látja Napóleont közeledni. 1803-at írtak. A munkakör 1945-ben szűnt meg. A brit hadseregben használtak egy ágyút, amely 6 embernek adott munkát, de igazából csak 5-re volt szükség a kezeléséhez. Később kiderült, hogy a 6. feladata az, hogy a lovat tartsa. Még 1915-ben is 6 emberrel működött, és senki sem tudta, mit keres ott a 6. Just posted out in the middle of the ground. And he said, what's he doing out there anyway? And no one knew.
1776-ban Nagy Katalin cárnő uralkodott Oroszországban. Sétált a kertben, amikor meglátott egy virágot. Az volt a tavasz első virága, és mivel nem akarta, hogy bárki is eltaposhassa, megjelöltette. Azt szeretném ezzel mondani, hogy a hagyomány lendület megtörés. Ha mindig azt tesszük, amit mindig is tettünk, mindig is azt fogjuk kapni, amit mindig is kaptunk. Csak annyit kell tennünk, hogy végignézzük a múltunkat, és megkérdezzük, vajon ugyanúgy teszünk-e most is. Nézzék a jegyzetek. Nem minden vállalati hagyomány rossz, és nem minden újítás nyerő. Azok a vezetők jutnak előbbre, akik különbséget tudnak tenni a kettő között. Íme néhány negatív és pozitív jellemző. Ha azzal védekezik valaki, hogy ez az, ahogy mindig is csináltuk, meg kell változtatni. Ez nem annak az oka, hogy megteszünk valamit, hanem mentség arra, hogy miért nem változtatunk valamit. A hagyományok, amelyek az idő során kielégítő eredményeket hoznak, pszichológiai előnnyel rendelkeznek. Többlet biztonságérzetet adnak egy olyan munkahelyen, stb. Mindig ellenőrizzük, mi működik jól most, a jelenben. Lehet, hogy 5-10 éves módszer, de lehet, hogy le kell cserélnünk egy jelenlegi győztest, mert ma már vesztesnek számít. Tanuljunk meg gyorsan reagálni. Próbáljuk előre megérezni a változást. Lehetőséget ad arra, hogy összehasonlítsuk a múltat a jelennel. Értsük meg a problémákat, haláljuk itt meg egy pillanatra. Mindig próbáljuk megérteni a döntések okait. Még akkor is, ha érkezésünk előtt születtek. Más szóval, sose döntsük le a falakat, amíg nem vagyunk tisztában azzal, mit vállaltunk. Lehet, hogy le kell bontani, de előbb meg kell érteni, mi épült mögötte. Hagyomány és újítás. A meggondolt érdeklődő mindig a többség előtt fog haladni. Hogyan lehet a rendes kerékvágásban maradni, anélkül, hogy beidegződésé váljon? Ez minden vezető gondja. A 6. lendület megtörő, idáig rohantam, mert van egy-két nagyon fontos dolog. A 6. lendület megtörő az apátia. A lendület teremtő a szenvedély. A lendület akkor alakul ki, ha a szenvedély életünk központjába kerül, és akkor hal meg, ha az apátia kerül oda. Rájöttem, hogy ha van elég bátorságunk, meggyőződésünk alapján befolyásolhatjuk az embereket. Ha nincs bátorságunk, kényelmi szintünk szerint befolyásolhatjuk az embereket. Hadd kérdezzem meg, önök meggyőződésük vagy kényelmi szintjük szerint befolyásolják az embereket? Egyetlen szenvedélyes ember több mint 99 érdeklődés nélküli. Egy felmérés szerint az emberek 33%-a sem ellene, sem pedig mellette nem áll az apátiának. A 7. lendület megtörő. Hát nem igaz, hogy az apátia versenyez a szenvedéllyel? A 7. lendület megtörő az őszintétlenség. A lendület teremtő a jellem. A lendület akkor alakul ki, ha a követők bíznak a vezetőben, és akkor hal meg, ha nem. Hadd olvassam fel 10 kedvenc nagy ember által mondott idézetemet. Körülbelül 150-et olvastam át, hogy ezt a 10-et átadhassam önöknek. 1. Hogy milyenek vagyunk, meghatározza, mit látunk. És hogy mit látunk, meghatározza, mit teszünk. Ha végig gondoljuk, amilyenek vagyunk, azt eredményezi, amit teszünk. Mindig is így volt, és mindig is így lesz. 2. A jellem mindennapi választásaink összessége. Az én jellemem, az önök jelleme. A jellem mindennapi választásaink összessége. 3. Akkor tárjuk fel leginkább saját jellemünket, amikor valaki mást jellemzünk. 4. Ez egy Beecher idézet. Egy ember attól gazdag, amilyen, és nem attól, milyen van. 5. Néhányan attól sikeresek, amit tudnak. Néhányan attól, amit tesznek. És kevesen attól, amilyenek. 6. A legtöbb jelentős dolgot a világon olyan emberek vitték véghez, akik vagy túl elfoglaltak, vagy túl betegek voltak. Kevés ideális és kényelmes módja van a fejlődésnek. Teddy Roosevelt mondta egyszer, ez a 7. hogy a munka 90%-át ebben az országban olyan emberek végzik, akik nem érzik jól magukat. Nem így van? Hát nem nagyszerűek ezek az idézetek. 8. A személyes győzelmek megelőzik a nyilvános győzelmeket. Ha nincsenek személyes győzelmeink, nem lesznek nyilvánosak sem. 9.
A gyávaság azt kérdezi, biztonságos? Az egyetértés azt kérdezi, népszerű? A jellem azt kérdezi, helyes? 10. A képességek elvihetnek a csúcsra, de jellemre van szükség, hogy ott maradjunk. Ezzel teljes szívemmel egyetértek. Nem tudom, hallottak-e már Tony Campbelláról. Nagyon jó barátom, sokszor dolgoztunk együtt. Ő szokta azt a történetet elmondani, ami egy kislányról szól, akinek volt egy hatalmas vattacukra. Tudják, az a nagy, pelyhes, ragadós valami. Oda megy egy ember ehhez a kislányhoz, és azt mondja, hatalmas vattacukor, ez egy ilyen kicsi lánynak. Hogy tudod megenni az egészet? Erre a kislány. Nagyon könnyű, igazából nagyobb vagyok belül, mint kívül. Tudják, a jellem az, amikor belül nagyobbak vagyunk, mint kívül. A belsőről van szó, amiről már beszéltünk a legutóbbi kazettán. Azért vagyok itt, hogy megmondjam önöknek, hogy a jellem nem a krízisben épül ki, hanem ott kerül felszínre. A jellemtelen ember megtöri a lendületet, és a jellemmel bíró ember lendületbe hozza a szervezetet. 8. A 8. lendület megtörő a konformitás. Azt tesszük, amit mindenki más tesz. Mert mindenki más azt csinálja. A lendület teremtő pedig a változás. A lendület akkor alakul ki, amikor a változás segíti a növekedést, és akkor hal meg, amikor a konformitás akadályozza a növekedést. Kennedy szerint a konformitás a szabadság börtöne, és a növekedés ellensége. Nézzük egy kicsit a görög nyelvet. A nosztalgia szó 2 görög szóból ered. Hazatérni és fájdalmas körülmény. Görögül ezt jelenti a nosztalgia. Hazatérni és fájdalmas körülmény. Ha nincs veszteségérzet és ellenállás, nincs változás sem. A változás annyira jó téma, hogy egyszer majd tartok csak erről egy előadást. Egy dolgot szeretnék mondani a változásról, mielőtt tovább megyünk. Nem a változás nagysága okozza az emberek vagy a szervezetek bukását, hanem az, hogy képtelenek vagyunk megfelelően véghez vinni a változást. Ez pedig nagyon fontos. Ha a változás szomorúságot okoz a növekedés helyett, akkor az átalakítás nem volt megfelelő. A változás nagysága nem határozza meg az ellenállás nagyságát. A véghezvitel módja a fontos. 9. A hálátlanság lendület megtörő. A hála lendület teremtő. A lendület akkor alakul ki, amikor az adni akarás légköre uralkodik a szervezetben, és akkor hal meg, amikor a hálátlanság uralkodik el. Amikor Nigériában voltam, akkor tanultam ezt a nagyszerű közmondást. Amikor a jobb kéz a bal kezet mossa, a jobb kéz is tiszta lesz. Egyik vezetőtársam, tanácsadó pszichiáter, a szellemi érzelmi épség gurúja mondta, hogy a legfontosabb dolog, ami kimutatja az érzelmek fejlettségét, az a hála. Mindig meg lehet állapítani valakinek érzelmi fejlettséget hálájának nagysága alapján. A jegyzetben van egy Anna Frank idézet. Milyen csodálatos, hogy senkinek sem kell várnia, ha jobbítani akar a világon. Egy percet sem kell várnia. Chris Lombardi edző mondta egyszer, hogy amint a zsongás elhalkul a stadionban, eltűnnek az újságok is. És egyedül ülsz a szobádban, a kupa a vitrínben van, csak az elkötelezettség marad, hogy az életünkkel a legtöbbet kezdjük, és a legjobbat hozzuk ki belőle. And the Chinese proverb just came from China. Those who drink the water must remember those who dug the well. Itt egy kínai közmondás. Aki megissza a vizet, emlékezzen arra, ki ásta a kutat. Let me give you one illustration of this. Szeretném ezt most illusztrálni. Ezen a hétvégén, illetve jövő hétfőn és kedden lesz egy konferencia, ahol több mint 1000 lelkész vesz részt. A címe Kihívás 1000. And it's called Challenge 1000. One of my commitments
Egyik feladatom, hogy segítsek a lelkészeknek, hogy gyülekezetüket 1000-nél nagyobb létszámúra emelhessék. Az 1000-es elég nagy szám. Vannak bizonyos dolgok, amit ha beleszakadunk is, szeretnénk elérni. Ilyen az 1000-es is. A lelkészek át akarják lépni az 1000-es határt. Egyik feladatom tehát, hogy segítsek nekik, hogy gyülekezetük 1000-nél nagyobb létszámúra emelhessék. És én tudom, hogy legyen szó akár vállalkozásról vagy egyházról, így kell csinálni. Nem mondom, hogy másképp rossz. Van rá módszer. Mindig elképeszt, hogy vannak, akik sosem jönnek rá, hogy kell csinálni. Úgyhogy ki fogok alakítani ezeknek a lelkészeknek egy stratégiát. Leültem, és egész nap rögzítettem a mondani valómat. 7 kazettát készítettem el arról, hogyan segíthetek a lelkészeknek gyülekezetük növelésében. 7 kazetta, 7 dolog, amit meg kell tenni. És ha megteszi, célját el is éri. Tehát több mint 1000 lelkészt fogok összegyűjteni Atlantába a konferenciára, és a következőt fogom tenni. Kiválasztottam 8 embert, akik felvitték 1000 fölé a gyülekezet létszámát. Különböző hátterük, mindannyian máshogy csinálták, és el fogják mondani a saját történetüket. Kapnak 45 percet. Én fogom mérni az időt. 15 percük lesz, hogy elmondhassák a történetüket. A történetek csak egy dologra jók, inspirálnak. Tehát ne hagyjuk, hogy elragadjanak a történetek. Nagyon jók, mindannyian sírunk, nevetünk, de mit kezdünk velük? Szóval kapnak 15 percet a történetre, aztán 15-öt, hogy bemutassák azokat az alapdolgokat, amelyek segítettek nekik, hogy eljussanak az 1000-ig. Vasárnap este mind a 8 lelkésszel átnézem az előadását. Meg fogok róla győződni, hogy benne vannak-e az alapok. Aztán az utolsó 15 percben, hiszen összesen 45 percük van, 15, hogy elmondhassák a történetet, 15, hogy bemutassák, mi vitte őket 1000-ig, és 15, hogy elmondhassák, melyek azok az alapdolgok, amelyeket mindenki más a teremben is alkalmazni tud. Olyan dolgok, amelyek nem egyediek, hanem mindenki meg tudja tenni. Aztán pedig az utolsó 15 percben én fogom összefoglalni, amit hallottam. Mind nulláról jutottak 1000 fölé. Ami érdekes az az, hogy a leghosszabb idő, amióta 1000 fölött van valamelyikük, 4 év. Mert amint eléri valaki a sikernek egy bizonyos szintjét, minél tovább van ott, annál kevesebbet tud velünk megosztani. Tehát mindig a legújabbakat kell megtalálni, akik mindenkinek el akarják mondani, mi történt velük. Szóval aznap este rendezek egy fogadást Old Martin tiszteletére. Amikor fiatal lelkész voltam, sok olyan könyvet olvastam, ami az egyház növekedéséről szólt. 23 éves voltam, és ezeket a könyveket elolvastam. Akkoriban a kazetták még nem voltak olyan elterjedtek. Szóval megvoltak a könyvei, amelyekben arról beszélt, hogyan lehet építeni a gyülekezetet. Írt egy könyvet, amelynek az a címe Amerika legnagyobb gyülekezetei. 72-ben olvastam, ő pedig dedikálta nekem ezt írta. John, hiszem, hogy maga nagyobbá teszi az egyházat, mint bárki ezek közül. Úgyhogy neki is kezdtem, és megcsináltam. Fogadást rendezek a tiszteletére hétfőn este. És most kapaszkodjanak meg. Azért rendezem a fogadást, hogy kifejezzem a hálámat egy olyan ember iránt, aki megváltoztatta az életemet. És meg fogom mutatni azoknak a lelkészeknek, hogyan kell kimutatni a hálát. Tartok egy előadást, aztán ajándékokat kapnak tőlem. Az egyik ajándék, amit kapnak, az egyik legnagyobb brit egyházfi prédikációja, aki az 1800-as években élt és halt meg, és 2 évvel halála előtt szinte minden prédikációja elégett. De 1-2 megmaradt, és egyet megtaláltam tavaly januárban. A prédikáció teljes vázlata egy borítékra van írva kézírással, ami nem más, mint egy bekezdés, amit Pál mondott Timótnak. Az egyik klasszikus szózat. Megtartottam magamnak, mert gyűjtöm az ilyesmit. És amikor Kínában voltam, azon gondolkoztam, mivel viszonozhatnám, mit adhatnék neki, és akkor azt mondtam Margaretnek, mit szólnál hozzá, hogy ezt, amit magamnak tartogattam, elvinném neki. Margaret hazahozta, és amikor megláttam, sírva fakadtam. In fact, where was I? I was traveling somewhere, Indianapolis, somewhere, about 2 weeks ago, and Margaret was working on the project, and she said, John,
megkérdezte, hogy tényleg oda akarom-e adni. Hiszen több ilyet nem találhatok sehol. És én azt válaszoltam, hogy igen, persze, neki adom. Mert valami olyat akarok neki adni, ami nagyon fontos nekem. És azért akarom neki adni, mert ezzel akarom megtisztelni. Megérdemli. Csak azt akarom ezzel mondani, hogy ha olyanok vagyunk, akik nem tisztelik az embereket, nem mutatnak hálát és köszönetet az emberek iránt, nagyon önzőek vagyunk, és ezen a hozzáállásunkon változtatni kell. Mert nincs olyan, aki a maga erejéből lett az, ami. Szerintem már születésünkkor tartozunk a mamának 9 hónappal. Nem igaz, hogy amikor kijövünk a mama méhéből, már is adósok volnak neki. Nem így van? Tudják, mi fog történni azzal az 1000-nél is több lelkésszel aznap este? Amikor majd Alt dicsőítem, azt mondom, gondoljanak valaki olyanra, aki megváltoztatta az életüket. Írjanak neki, kezdjék el tisztelni, adjanak nekik hálát és köszönetet. Tudom, hogy folytatnom kell, de azért vagyok itt, hogy elmondjam önöknek, hogy egy csodálatos társaság tagjai, és attól jobbak, hogy egy csoport tagjai. Remélem megértik. Mindig azt mondom a lelkészeknek, hogy ha nem ismerik fel a valahova tartozás előnyeit, akkor legyenek őszinték és menjenek. Nemrég egy 3 napos konferencián voltam az egyház legmagasabb vezetőtestületével. Évente 2-szer Indianapolisba kell mennem igazgatósági ülésre. Szükségem van rá? Egyáltalán. Inkább hálát és tiszteletet adok azoknak az embereknek, akik segítettek nekem. Látják, nincs siker áldozat nélkül. Ha sikerül valami áldozat nélkül, akkor valaki más fizette meg az árát helyettünk. Mindig emlékeznünk kell erre. Mutassunk hálát. Won't that be wonderful? I can hardly wait for the back. Istenem, hát nem lesz csodálatos az a fogadás. I mean, I'm going to bawl, but you know what he is. He is too. Because we're going to the heart, baby. We are not messing around. This is not a cerebral meeting. Number 10. Momentum breaker number 10. Megtörő. Indecision. A döntés képtelenség. Momentum maker. Action. A lendület teremtő a tett. You see, momentum is developed by taking the risk and moving ahead, even when there are significant obstacles that remain. Tudják, a lendület akkor alakul ki, ha vállaljuk a haladás kockázatát, még akkor is, ha megmaradnak a jelentősebb akadályok. A lendületet az öli meg, ha megadjuk magunkat az elemzés tehetetlenségének. A következőben van a jegyzetem, olvassák. A kreatív elvont gondolkodás egy másik képesség, ami gyakran megtalálható a vezetőkben. Hajlamosak gondolatban sokkal hamarabb eljutni valahová, mint a követői. Szerintem ez a képesség inkább beleszületett, de az, hogy mit vagyunk képesek egy ötlettel kezdeni, az különbözteti meg a vezetőt a többiektől. Figyeljenek nagyon, mert a történet végén mondok majd egy aranyigazságot, amit majd magukkal vihetnek. Louis L'Amour is one of the best-selling authors of all time. Nearly 230 million copies of his books are in print worldwide, and every one of them, Louis L'Amour az egyik legolvasottabb szerző a világon. Több mint 200 millió példányban olvassák könyveit, több mint 100 könyvét, majd többször kiadják. Amikor megkérdezték, mi a kulcs a stílusának, ezt válaszolták. Kezdj el írni, teljesen mindegy mit. A víz addig nem folyik, amíg nem nyitjuk meg a csapat. Néha csak arra van szükségünk, hogy csináljunk valamit. Felhívjunk valakit, megkeressünk valakit. Néha csak maga a tevékenység felszabadítja erőnket. Életünk mottójaként kell felvennünk, és ez a jegyzetben is benne van. A víz nem folyik addig, míg ki nem nyitjuk a csapot. Sok embert ismerek, akik oda mennek a mosogatóhoz, és nem értik, miért nem folyik a víz. Nyissuk már ki azt az átkozott csapot. Semmi sem jó egy ötletben, amíg nem teszünk valamit érte. Úgyhogy leírtam néhány kedvenc tettekkel kapcsolatos gondolatomat. Például, nem kell nagyszerűnek lenni ahhoz, hogy elkezdjünk valamit. De el kell kezdenünk valamit, hogy nagyszerűek lehessünk. Sose találkoztam még olyan nagyszerű emberrel, aki valahol elnekezte volna. Ha látjuk a célt, rá kell mozdulnunk. Ha ezt nem értik meg, hiába vagyok itt önökkel. Néhányan értékes teljesítményekről álmodnak, mások fennmaradnak és megteszik.
Here's a great quote by John Holcomb. A következő John Holcomb idézet. Részt kell vennünk a dolgokban, hogy hatással lehessünk. Senkit sem hat meg a bíró nyerési rátája. Amíg edző volt, Medve Bryant ezt tartotta az öltözőjében. Idézzük elő, ha azt akarjuk, hogy megtörténjen. Bárki, aki azzal henceg, mit fog holnap tenni, valószínűleg ugyanezt tette tegnap. Nem jó? Maga az élet, nem? Senki sem az, aminek lennie kéne, amíg nem azt teszi, amit tennie kéne. Nemrég olvastam egy cikket arról, hogy elég habozni egy versenyen ahhoz, hogy veszítsünk. Hallgassák meg csak egy rövid bekezdést. 1874 elején egy feltaláló, akit úgy hívtak, hogy Gray, néhány halk zenei hangot közvetített táviratkozalon keresztül. Ha most zene, mi lesz a következő hang? Emberi hang? Teljes beszélgetés? A New York Times beszélő sürgőngépről írt, az olvasók pedig megőrültek érte. Egy évvel később Gray azt hitte, megtalálta a választ. 10 folyadékkal töltött tartály, amelyek hullámokkal tudták alakítani a hangot. De 2 hónapig nem vetette papírra az ötletét. Miután végre leírta, még néhány napot várt, mielőtt elment a szabadalmi hivatalba. Amikor megérkezett, megmondták neki, hogy 2 órával korábban egy tanár, akit úgy hívtak, hogy Alexander Graham Bell, bejelentkezett saját vázlatával. Alexander Graham Bell burst through the door with his own sketch. Of course, you know the rest of the story. A történet folytatását mindenki ismeri. I want to say something. Hadd mondjak valamit. Engem sose bűvöltek el az ötletemben, tényleg. Bárki, aki vesz egy hosszabb zuhanyt, előjöhet jó ötletekkel. Ami viszont megfog, az, hogy vannak, akiknek megvan az erejük és a fegyelmük ahhoz, hogy az ötletet valóra váltsák. Megtanultam alkalmazni a dolgokat. Én főképp alkalmazó vagyok. I have learned to be an implementer. I am a major implementer. I want to tell you what, when I hear people talking and it's a good idea. Amikor azt hallom, hogy az emberek arról beszélgetnek, egy ötlet miért jó, és megvitatják a miérteket, hogyanak a stb., kész vagyok a gyakorlatba helyezni azt. Mielőtt az ők is értekezletük befejeződik, én már a gyakorlatban alkalmazom az ötletet. Azért tudom mindezt, mert rég megtanultam már, hogy sok okos ember van a világon, és nem mindig nekem lesznek a legjobb ötleteim. Úgyhogy eldöntöttem, hogy okos és gyors is leszek. És régóta tudom, hogy a gyorsaság visz a csúcsra. Nincs egyszerű, mint zseninek lenni, de az az igazi, aki megragadja az ötletet, és csinál vele valamit. Okay, Dick Butler said these words. Did you know? Dick Butler mondta a következő szavakat, benne van a jegyzetben. Az élet nem tisztességes, nem is lesz az. Hagyjuk abba a panaszkodást és a siránkozást, és csináljuk meg magunknak. Az üzleti életben túl sok embert látok, akik arra várnak, hogy a pénzügyi fogtündér előjöjjön egy éjjel, kihúzza azt a ronda fogat, és jövedelmezőséggel helyettesítse az utolsó percben, közvetlenül a pénzügyi év vége előtt. És egy Maxwell idézet. Minél nagyobb egy ember befolyása, annál nagyobb lesz, vagy annál jobban töri meg a lendület. Amikor a követők törik meg a lendületet, fáj. Amikor a vezetők, az néha végzetes. Yes, you'll do much better. You flunked the listening test, Nancy, but I'm here to tell you. Hoztam egy tesztet, ami nagyon érdekes, és ami nagyon jó eredményeket fognak elérni. Well, I think you flunked it, but anyway. Here we are. What I did is I decided to take all the momentum breakers and 10 lendület teremtők és 10 lendület megtörőt. And I put the momentum breakers on the left and the momentum makers on the right. A lendület megtörőket balra, a lendület teremtőket jobbra írtam. So here's what I want you to do. I want you to evaluate yourself in 2 ways. Azt is odaírtam, személyes szervezet. Personal momentum and how is your organization's momentum. A következőt szeretném. Értékeljék magukat kétféleképpen. Milyen a személyes lendületük, és milyen a szervezetük lendülete. Néha úgy találják majd az önöké magas, a szervezeté alacsony. De az biztos, hogy azt nem fogják látni, hogy a szervezeté magasabb, mint a személyes. Ne felejtsék el, hogy a szervezet mindig az egyént követi. Ha mégis úgy találják, a szervezet lendülete nagyobb az önökénél, önök nem vezetők. A legjobb, ha lemondanak. Adjanak esélyt a csoportnak. Ne egymást nézzék. Már is egymást nézik. Figyeljék meg a szétszórtságot. A múltat, a jövőt, az egyént, a csoportot, a kritikus hozzáállást, a
konstruktív hozzáállást, a hagyományt, a kreativitást, az apátiát, a szenvedélyt, az őszintétlenséget, a jellemet, minden ott van. Szeretném, ha végignéznék, amikor végighallgatják ezt a kazettát. Hadd mondjak még valamit. Mire ideérnek, megcsinálják a tesztet és kikapcsolják a magnót, de mielőtt kikapcsolják, kérem, legyenek őszinték magukkal. Nincs annál szomorúbb, ha valaki megold egy tesztet és nem tud saját magával őszinte lenni. El tudják képzelni, így sose fog semmi sikerülni. A legjobb, ha őszinték vagyunk magunkkal szemben. Tehát nézzék meg, értékeljék önmagukat. Ez a teszt önökről szól. Most is megcsinálhatják, vagy később vigyék haza és csináltassák meg a házastársukkal. Tudják, én mit fogok ezzel csinálni? Megkérem a csoportomat, hogy tanítsák le ezt az anyagot. Hallgassák meg a kazettát, és döntsék el, lendület teremtők, vagy lendület megtörőket. Megadtam a 10 tippet ahhoz, hogy hogyan lehet valaki lendület teremtő. Ha valaki azt kérdezi, hogyan lehet azzá válni, nagyon egyszerű. Koncentráljunk a saját életünkre, a jövőre, a csoportra, legyen konstruktív a hozzáállásunk, legyünk kreatívak, szenvedélyesek, legyen jellemünk, ne féljünk a változásoktól, ne féljünk adni, és legyünk tettorientáltak. A tippek ott vannak. Van, aki lendület megtörő akar lenni, azt menjen máshova. Köszönöm szépen, remélem segítségükre voltam. Ez a felvétel a Network 21 exkluzív tulajdonát képezi. Sokszorosítása szigorúan tilos a Network 21 által adott írásos engedély nélkül. Senki nem tudja garantálni azt, hogy az ezen a kazettán elhangzott módszerek és állásfoglalások önnél is működni fognak. Mindazonáltal reméljük, hogy az itt bemutatott ötleteink segítenek majd egy erős és jövedelmező üzlet felépítésében.